A keto diéta az 1920-as évek óta létezik, amikor egy orvos véletlenül rájött, hogy a zsírban gazdag diéta jó hatású az epilepsziás gyerekek rohamainak visszaszorítására. A mai használata főleg fogyásra és diabétesz ellen irányul, de ez nem túl régi alkalmazás ennek a diétának, és hosszú távú adatok nincsenek a keto diétával kapcsolatban, tehát hosszú távú betegségadatok sincsenek, se keringési betegségekre, se más gyakori, krónikus betegségre. A mai videó támogatója az Orvosintézet, ahol viszont számos gyakori krónikus betegségre lehet találni modern, innovatív kezeléseket, csak úgy, mint a jó bevált régebbi gyógymódokat. Elérhetőségük a videó alatti leírásban megtalálható. Nos, egy új kutatás szerint az alacsony szénhidrát és magas zsírtartalmú ketodiéta összefüggésbe hozható a káros LDL koleszterin és az ApoB magasabb szintjével, és megduplázza a szív- és érrendszeri események, például a szívrohamok és a stroke kockázatát. Ez elég meredek megállapítás, és persze azonnali hullámokat kavart a keto követők köreiben, jól lehet, de szokásos gurukat még nem láttam nyilatkozni. Ezzel együtt fontos tudni erről is, mivel, ahogy mondani szokás, az ördög nem alszik. Először is tisztázzuk, mi az a keto diéta. Nem biztos, hogy mindenki tisztában van vele. A keto a ketózis rövidítése, ez egy olyan anyagcsere állapot, amely akkor következik be, amikor a máj elkezdi felhasználni a testben tárolt zsírokat ketontestek gyártására, és az azokból való energiatermelésre. A máj erre van programozva, tehát amikor a szervezet elveszti a hozzáférését a kívánt üzemanyaghoz, ami a szénhidrát, erre vagyunk kialakítva, hogy szénhidrátokon pörgünk, és aztán a szervezet azt gondolja, hogy éhezik, akkor beindítja ezt a folyamatot. Ugye a szervezetünk alapvetően szénhidrátból történő energianyerésre van beállítva, és ez a ketogén mechanizmus egyfajta mentőöv olyan esetre, amikor ez nem áll rendelkezésre, ugye, mint mondtam, éhezés során, és ilyenkor a test a raktározott zsírt kezdi el elégetni. Ez történik kóros folyamatként súlyos diabéteszben, amikor a szervezet nem tudja használni a cukrot másokból, ugye az inzulin probléma miatt, és a zsírt kezdi el bontani, ezáltal felszaporodnak ezek a ketontestek, és ezt tudják hasznosítani a sejtek a túlélésre. A keto diéta pedig azt jelenti, hogy a napi kalóriabevitel kb. 10%-át szénhidrátból, 30%-át fehérjéből és 60%-át zsírból fogyasztják ennek a diétának a követői. A diéta beindítja az imént említett ketózisnak nevezett folyamatot, és a szervezet szénhidrát helyett ugye zsírok elégetésével nyeri az energiát. Most ez a tanulmány ez azt találta, hogy a szénhidrát szegény és magas zsírtartalmú étrend rendszeres fogyasztása az LDL koleszterin szintjének növekedésével és a szívbetegségek kockázatának megnövekedésével járt együtt. A kutatást a Vancouveri British Columbia Egyetemen végezték. A metabolizmus és a diéta témakör egyik legelismertebb szaktekintélye Christopher Gardner, a Stanford Egyetem professzora, számos klinikai vizsgálatot végzett a keto diétával kapcsolatban. Szerinte ez a tanulmány fontos hozzájárulást jelent a tudományos irodalomhoz, és arra utal, hogy az ártalmak a keto diéta esetében meghaladják az előnyöket. Én ugyan nem a Stanfordon végeztem, vagy nem ott tanítottam, se klinikai vizsgálatokat nem vezettem, de szerényen annyit mondanék, mint saját véleményt, hogy a keto diéta kiváló hatású rövid távon, jól körülírt célok elérésére, nekem ez a véleményem. Például inzulinrezisztenciára, diabéteszre vagy fogyás céljából. Ilyenekre vannak is tanulmányok, nem kevés. Ami nincs, az olyan hosszú távú tanulmány, mely bemutatná, hogy a keto diéta csökkenti a halálozást, akár az összhalálozást, akár a szív-érrendszeri halálozást,
Nincs ilyen. Sőt, arról sincs tanulmány, hogy a krónikus betegségek előfordulását csökkenti, vagy a kimenetelét javítja. Hát persze, javítja a diabéteszt, ezen az alapon valóban kihatása van egy krónikus betegségre, csak ugye mi történik közben? Hát majd mindjárt meglátjuk. Na most ebben a tanulmányban a kutatók úgy határozták meg az alacsony szénhidrát és magas zsírtartalmú diétát, hogy az összes napi kalória 45%-át zsírból, 25%-át pedig szénhidrátból eredeztették. Nyilván, hogy a 100-hoz szükséges maradék az meg a fehérjékből jött. Na most ez lényegesen lazább, mint például, amit a Harvard Egyetem ad meg keto diéta kritériumként. Ugye ők azt mondják, hogy napi 50 gramm alá csökkentik a teljes szénhidrátbevitelt, ez kevesebb, mint egy sima kifliben található mennyiség, sőt, akár napi 20 grammot is szoktak a keto guruk mondani. Hát ők ugye általában 70-80% zsírt javasolnak, 5-10% szénhidrátot és 10-20% fehérjét. A tanulmányt az American College of Cardiology által szervezett kardiológiai világkongresszuson mutatták be. Ugye ez az Amerikai Kardiológiai Társaság, és ők szervezték a tudom én hány évente megrendezésre kerülő kardiológiai világkongresszust. Tehát ez a tanulmány, ez itt lett bemutatva, és még nem jelent meg tudományos folyóiratban. Hát ugye ez magas labdát adott fel a keto guruknak, nem mint hogyha a folyóiratban közlés meghatna őket általában. Na most a British Columbia Egyetem szív- és érrendszeri megelőző klinikáján, prevenciós klinikáján a kutatók nagyszámú, súlyos hiperkoleszterinémia, eset magas koleszterinos beteget láttak rendelésen, akik mind keto diétán voltak. És elkezdtek gondolkodni, hogy most vajon lehet-e köze ennek a diétához, és elkezdtek szélesebb körben is vizsgálódni ebben a kérdésben. A magas LDL koleszterin szint ugye növeli a szívroham vagy más kardiovaszkuláris események kockázatát. Ez egy nagyon letisztázott, jól ismert, dokumentált összefüggés. Most hogy álltak neki ennek az egésznek a kutatók? Ugye a tanulmányhoz a kutatók az Egyesült Királyság biobankja által gyűjtött adatokat elemezték a vérzsírokra, az anyagcsere jelző molekulákra és különböző étrendi mintákra. Minden résztvevő regisztrálta az étrendjét egy 24 órás élelmiszer felmérésben, köztük 305-en feleltek meg a keto diéta kritériumainak, azaz a napi kalóriák kevesebb, mint 25%-át szénhidrátból és több, mint 45%-át zsírból fogyasztották. A kutatók ezeket a résztvevőket aztán 1220 olyan személlyel párosították, hasonlították össze, akik úgymond standard, normál diétán voltak, ők alkották a kontrollcsoportot. És a kutatók átlagosan 11,8 évig követték a résztvevőket, de majdnem 12 évig. A követési időszakban a keto diétát tartó résztvevőknél 9,8%-ban fordult elő kardiovaszkuláris esemény, a kontrollcsoportban viszont csak 4,3%. Ebbe beleértjük az összes érelzárodást, szívrohamot vagy szélütést, tehát stroke-ot. Más szóval a keto csoportban kétszerese volt a szív- és érrendszeri események előfordulása. A kutatók azt is felfedezték, hogy az alacsony szénhidrát és magas zsírtartalmú étrendet követők kétszer annyi állati eredetű táplálékot fogyasztanak, mint a hagyományos étrenden élők. Sőt, a keto diéta csoportban a telített zsírok bevitele is jóval magasabb volt. A laborértékeket tekintve a keto diétát követő emberekben magasabb volt az LDL koleszterin és az apolipoprotein B. Na ez az apolipoprotein B, erről már korábban egyik videóban volt szó, ez egy olyan fehérje, amely bevonja az LDL koleszterin felületét. Többféle
koleszterin részecskét, LDL koleszterin részecskét tud bevonni, tehát nem csak az LDL-t, hanem másokat is, ebben most hadd ne menjek bele, ez egy nagyon bonyolult téma, de egy a lényeg, hogy azok a zsírrészecskék, vagy ugye belsőben koleszterin van, ezért koleszterinnek. Na mindegy, szóval ezek a lipoprotein, tehát zsír és fehérje összetételű részecskék, amennyiben ezt az ApoB-t tartalmazzák a felületükön, az ártalmas az erekre. Azok a részecskék ártanak az erekre, lerakódásokat okozhatnak, plakokat okozhatnak, gyulladást okozhatnak az érfalban. Tehát az ApoB a legjobb indikátora, jelzője annak, hogy gondot okozhat a vérzsír. Szóval sokkal jobb előrejelzője ezáltal a szívbetegségeknek is, mint az LDL önmagában. Tehát ugye még egyszer apolipoprotein B, szokták rövidíteni ApoB-nek is röviden. Na most. Fontos tudni, hogy a tanulmány megint csak összefüggést állapított meg az étrend és a szívbetegségek fokozott kockázata között, nem pedig ok-okozati összefüggést. Ugye ez az, amiben mindig bele lehet kötni, és ez az, amire én mindig azt mondom, hogy igen, ha egyszerre van két dolog, ami azért valamennyire összefügg egymással, akkor ugye az ördög nem alszik. Tehát nyilvánvalóan lesz ebben a vonatkozásban még több kutatás, ugye, amelyek adott esetben ok-okozati összefüggés is bizonyíthatnak. Ez azért fontos egyébként, mert a statisztikák szerint 5 amerikaiból 1 alacsony szénhidrát tartalmú keto-szerű, vagy teljes keto diétát folytat. Ugye, tehát ez a 20%. Na most szakemberek szerint, és már nem vagyok kifejezetten szakember, de szerintem is, ezt a diétát rövid távon kell alkalmazni, elsősorban olyan személyeknél, akiknek például görcsrohamai vannak, neurológiai idegrendszeri rendeltségei vannak, mert a ketonok átjutatnak a véragygáton, és képesek táplálni azt továbbá. Cukorbaj javítására és fogyásra. Mind a kettőben nagyon jó, körülírható célokat lehet kitűzni, hogy az imént mondtam már. Ezek elérése után célszerű ezt abba hagyni, és növényi alapú, például mediterrán diétára váltani, mivel a keto diéta magas telített zsírokban és állati eredetű termékekben, ezek pedig nem csak a koleszterin szintet érintik, hanem általános gyulladást okoznak, oxidatív stresszt is. Nem azt mondom, hogy vegán legyen valaki, én nem reklámozom egyik teljesen megszorító diétát se a ketót nem, sem pedig a vegán, a full vegán diétát. Arany középút. No, visszatérve a keto diétára, ez nem tartalmaz elegendő rostot, amely további problémák egész Pandora szelencéjét nyitja ki. Fontos megérteni, hogy a ketózist, ami ennek a diétának a lényege, ezt nem könnyű elérni. Napokba telhet. Ez alatt az idő alatt nem lehet semmiféle szénhidrátot fogyasztani, vagy csak minimális mennyiséget, mert a szénhidrát hatására a szervezet azonnal visszaáll szénhidrát üzemmódra. Ott nem kell várni napokig. Megezik egy sütit valaki, aztán már annyi. Akkor megint megállt az egész ketózis kialakulása, és dobhatja ki az eddigi eredményét az illető. Na példa erre, hogy ugye a teljes napi szénhidrát mennyiség, amit a keto diétában megengednek, az mondjuk egy banánnak felel meg, de akkor már nincs semmiféle más zöldséggyümölcs, csak zsír plusz valami fehérje. És ugye ekkor áll át a szervezet arra, hogy nem cukrot bont, hanem zsírt. Na most ez önmagában nem jelenti azt, hogy fogyni is fog az illető, miközben ugye 2 pofára tömi a szalonnát. Nem fog. Fogyni akkor fog, hogyha átáll erre a ketogén anyagcserére, de közben nem visz be zsírból se annyi kalóriát, mint amennyi ugye a normál működéséhez kell, hanem annál kevesebbet, akkor fogy. Nem meglepő módon tanulmányok vannak arra vonatkozóan, hogy a legtöbb ember, aki azt hiszi, hogy ketodiétát folytat, valójában nincs is valódi ketózisban.
Azaz továbbra is bont szénhidrátot, nem pedig zsírokat, nem alakul ki a ketózis, ugye, és mellé még jó adag állati zsírt is fogyaszt. Tehát az a lehető legrosszabb. A legnagyobb problémám az, hogy a ketoguruk, akiknek ugye anyagi érdekük fűződik ennek a technikának a fejlesztésében, terjesztésében, a korábbi videóban említett háttér miatt, tehát hogy kapszulákat árulnak, ők egy hamis összehasonlítást végeznek, és a növényi alapú diétákat úgy állítják be, mint hogyha ott az emberek 2 pofára tömnék a rist, a kenyeret és a cukrot, mivel ezek mind növényi eredetűek. Jó, persze, hát hogyha most valaki ilyen, akinek csak az a lényeg, hogy növényi legyen valami, az persze lehet, hogy fog ilyeneket is enni, de erről szó nincsen a növényi eredetű, növényi alapú étrendben. Pontosan az a lényeg, hogy a növény alapú étrendben a rostokat tartalmazó, tehát még egyszer mondom, a rostokat tartalmazó és emiatt relatíve alacsonyabb szénhidrát tartalmú ételeket kell előnyben részesíteni, ugye ilyenek a zöldségek, az általam gyakran ajánlott keresztes virágúak, mint a brokkoli, káposzta, karfiol. Nem az a lényeg, hogy csak növényit tegyünk, mert ennyire a pilótakex is jó, mert ugye vagány, vegányok vagyunk. Tehát a növényi alapú diéta nem azonos a magas szénhidrát bevitellel. A keto diéta esetében viszont nem lehet elmondani, hogy az egy nem magas zsírtartalmú diéta, mert magas zsírtartalmú. A keto diéta előnye a fogyással kapcsolatban az, hogy a magas zsírtartalom eltelíti a szervezetet, és nem lesz olyan könnyen éhes az ember. A diabéteszre nem emiatt van hatása, azért, mert sok zsírt eszünk, hanem azért, mert a ketóban ugye minimális szénhidrátot eszünk. És emiatt javul a helyzet. Tehát a ketó jó azoknak, akik kitűztek egy rövid távú célt, azt megvalósítják, legyen az testsúly, akár vércukor, inzulinrezisztencia, és ennek az elérése után a megfelelő növényi alapú diétát választják, ez egy jó stratégia. És ebben a kérdésben a rostok a legfontosabbak. Nem azt kell nézgetni, hogy ennyi fehérje van benne, meg ilyen a vitamin. Vitamin hiányos embert ma egy civilizált társadalomban nem lehet találni. Azok között se, akik nem szednek különféle kapszulákat. Ez alól az egyetlen kivétel a D-vitamin, ezt már korábban megbeszéltük. Amennyiben valakinek egy normál, vegyes, növényi alapú tápláléka van, annak nem lesz vitaminhiánya. Vitaminhiány egy elavult fogalom egyébként is, nem ez okozza a bajokat. A vitamin kérdés túl van tolva. Sokkal fontosabb a vitaminokkal együtt beérkező rosttartalom, és egyéb olyan növényi molekulák, amelyekről majd eddig is már beszéltem korábban, meg majd még fogok is. Ezek azok, amiket ketodiétával nem nagyon lehet bevinni a szervezetbe. Ugye, tehát a rosttartalom, ami a legfontosabb, és ez szinte teljesen hiányzik a ketodiétából, aki egészséges növény alapú diétát akar folytatni, az lehetőség szerint több zöldséget egyen, mint gyümölcsöt, mert a gyümölcsben mindig több a cukor. Lehet enni gyümölcsöt, de annak az eredeti formájában, rostokkal együtt, nem kinyomkodva, nem kifacsarva. Most nem a narancsra gondolok, itt nyilván a külső narancssárga héját nem esszük meg, mert keserű, vagy tudom én, nem jó. De azt a belső részt, ami még ott marad, az a fehér valami, azt meg kellene enni, mert abba bizony ott a rost. Azok az élelmiszercsoportok, amelyeket ki kell iktatni a ketózis eléréséhez, a fő rostforrások az étrendben, és ugye hát számos fontos tápanyag van, ugye a fitokemikáliák, az antioxidánsok, a dióval kapcsolatos videóban volt erről szó. Ha valaki a ketodiétára esküszik, miattam egye azt. És senkit nem akarok lebeszélni. És hogy egyeseknek magas a koleszterinje még diéta mellett is, mi más megehet, amit akar? Valami ilyesmi lehet itt is. Valaki jobban bírja a ketót, és lehet, hogy a laborja se lesz olyan rossz. De a tendencia az, hogy rossz lesz, és a szív-vérrendszeri események a ketocsoportban növekedtek meg jobban. Ezt hozta ki ez a vizsgálat. Jobb az elfogyasztott zsírt egészséges, telítetlen zsírokból bevinni. Ezek források, avokádó, diófélék, különböző egyéb magvak, olívaolaj. A keto étrend lehetővé teszi a telített zsírok, például disznózsír, vaj, kókuszolaj, magas zsírtartalmú tejtermékek, sajt,
majonéz használat. Ezek nagyon finomak és nagyon ártalmasak. A sok magas telítetlen zsírtartalmú étel fogyasztása növeli az LDL-koleszterin termelést, érrendszeri betegséget okoz. És a mangalica zsír is ilyen. Teljesen mindegy, mit mondanak róla. Jó éjszakát!